Na, üdvözlök mindenkit a videómban ismét. Ahogy már múltkor megígértem, ma megmutatom nektek, hogyan tegyünk be szerverünkre pluginokat, illetve hogy mik az alap parancsok, amiket érdemes használni egy szerveren, illetve jó, ha az ember tudja, hogy mi mire jó. Ehhez nem lesz másra szükségünk, mint egy SNTS alapcsomagra, illetve egy OP jogra a szerverünkön. Kezdjük avval, hogy letöltjük először az SNTS csomagot, amit a Bucketon megtehetünk ismét. Tehát pluginsbucket.org. Keresőbe írjuk be, hogy SNTS. Ez lesz SNTL. Jó. Itt töltsük le az elsőt, ami az USE full commandot jelenti, mert ebből van 1.2.5 R1-re verzió. Majd a szép lassacskán behozza. Akkor találunk itt három csomagot. SNTS Core Dovland, SNTS Extra Dovland és Group Manager Dovland. Mind a hármat töltsük le. Majd ha ezek megvannak, húzzuk ki az asztalra és csomagoljuk ki őket. Nekem már kétszer le lett töltve, sőt háromszor. Úgyhogy eléggé K.O. Na, rendben, most ugye ezzel is meg vagyunk. Húzzuk ide egymás mellé a mappákat, és nem lesz más dolgunk, mint hogy megnyissuk a tegnap elkészített szerverünket, és belehúzogassuk a pluginsba letöltött fájlokat. Ezt elég könnyen megtehetjük, így. Most ezeket úgy. Majd itt van még kettő. Szuper. Jó, akkor ezek már nem is kellenek, mert ugye üres mappákat nem tárogatunk a gépen. Indítsuk el a szerverünket a runnal. Rendben, feláll a rendszer szépen. Ez körülbelül egy 20 másodperc, 20-10 másodperc. Jó, el is készültünk. És akkor adjuk meg magunknak az op jogot. Op, és a nevünkkel megtehetjük ezt. Én Stupi vagyok, tehát op Stupi. Én ki is írta, hogy konzole opping Stupi. Rendben. És nyissuk meg a Minecraftot, és menjünk fel a szerverre. Rendben. Igen, feljöttünk a szerverre, oppok vagyunk, tehát ugye főadminisztrátor rangunk megvan. Kezdjük el a parancsok használatát. Mondjuk manu add. Legyen Stupi, ugye Stupival. Nem kötelező a teljes nevet kiírni, de én nem írom ki. Admin. Majdnem jó. Jó, no group admin. Azaz kineveztem magamat admin csoportba. Most használjuk a mangadv-t. Ugye beírjuk a csoportnevünket, amit az előbb létrehoztunk. Magunknak, admin. Egy prefixet írunk mellé, ami így néz ki. Adunk neki egy kis színkódot a zárójelnek, zárójelből. Zöld legyen a szöveg, ezért beírjuk, hogy és a tulaj. Majd megint egy kis színezés neki ide a végére. És kész. Variable prefix addetto to a group admin. Tehát az adminok, akik admin csoportban vannak, behelyezve név szerint, azoknak így fog kinézni a nevük, hogy tulaj, zölden, stupi, ASD. Na most, ezt is már ismerjük, akkor tulajdonképpen ezt letudhatjuk, külön csoportokat nem fogunk élni. Van itt nekünk még olyan, hogy per warp, az ugye a teleportálás. Na hát nézzük, per warp. Nincsen létrehozva warp ugye még, tehát akkor hozzunk létre egyet. Ezt én meg is teszem most a per seed warp parancsal, ami legyen mondjuk város. Használtunk nyugodtan ékezetes betűket, igen, és ki is írta, hogy warp város seed, tehát elmentve a warpok közé. Most mondjuk, mit tudja, én elfutunk kicsit 15-20 métert, beírjuk per warp város, és ide visszadob minket a helyre. Ha esetleg ez nem tetszik, akkor ugye tudunk is törölni a del warp parancsal, utána írjuk, hogy város. És igen, warp városházban removed. Tehát töröltük. Warpokról egy ennyit. Van még egy-két ilyen TNT-s parancsunk is, amik közül az egyik az lesz, hogy nuke. És akkor beírjuk a nevet, lehet most a játékos neve is. És jön egy pár darab TNT, ami ugyebár nem szól olyan nagyot, de mégiscsak robban valamekkorát. Jó.
Most, hogy ezt is letudtuk, generáljunk mobokat. Mondjuk legyen Spawn mob, Creeper, 5 darab. Hát durrani akarnak itt nekem, de nem fognak, mert ezt is megoldjuk kill állal. Ebben lehet mobokat törölni, és el is tűntek. Van még egy mobunk, az pedig a Spawn mob, ez pedig egy Ender Dragon. Ender Dragon. Megjött a sárkány barátunk. Igen, szeretem nagyon. Főleg, hogy nem lehet megölni, hiszen ha leviszed a negyedénél tovább az életére, akkor elrepül. Olyan rendes. Itt lögdös engem össze-vissza, úgyhogy megöljük inkább. Na hát így röviden ennyi lett volna. Következő részben megmutatom, hogyan díszítsük ki szerverünket, illetve hogy hogyan tudjuk lefordítani magyarra a pluginokat. Köszönöm, hogy végignézted, hellóztok!